Szeretnék egy betegségről beszélni, amit Pompe betegségnek hívnak, és egy izombetegség. Napjainkban korán sem vagyunk könnyű helyzetben, óriási mértékű információ robbanásnak vagyunk tanúi, ez az orvostudományt, egészségügyet egyaránt érinti, exponenciálisan nőnek a publikációk, a citációk száma azonban stagnál vagy csökken, tehát újdonságok jelennek meg. Ugyanakkor a humán kapacitásunk az véges, itt ez a egyenes vonal a humán kapacitás, és látni, hogy gyakorlatilag képtelenség befogadni ezt a mértékű információt, ami manapság már hozzáférhető. Ha megnézzük egy humán betegségeket listázó atlasz, már több mint 22 000 betegséget tart nyilván, hát ember legyen a talpán, aki ezt képes követni, és akár csak részben fejben tartani. Az előadásom célja tulajdonképpen az lenne, hogy nem is az, hogy egy újabb betegséget próbáljak beletuszkolni a fejükbe, hanem az, hogy néhány olyan típusos tünetre felhívjam a figyelmet, aminek kapcsán esetleg fölvetődhet a gyanú, hogy egy ilyen típusú betegséget látnak, és ennek azért van jelentősége, mert az a betegség kezelhető. Tehát a betegnek egy sokkal jobb életminőséget és egy hosszabb élettartamot tudnak nyújtani. Mi is ez az úgynevezett Pompe-kór? Ez egyrészt több út felől megközelíthető, besoroljuk az izomdisztrófiák közé, ahol egy végtagöv típusú izomdisztrófia. Ugye a segítséget jelent nekünk, orvosoknak, hogy az izomgyengeség az milyen predilekciós eloszlással mutatkozik a testem. Ez a miénk, ez a végtagöv típusú, tehát a váll meg a medenceöv izmai, amik meggyengültek, esetleg sorvadnak. Másrésztről ez egy lizoszomális tárolási betegség, ami azt jelenti, hogy a lizoszómákban jelenlévő egyik enzim, az alfa-glükozidáz hiányzik. A lizoszómák azok pici kis membránnál határolt szubcelluláris kompartmenek, nagyon erősen savas környezetben, és hidrolázok bontanak le különböző anyagokat. A mi esetünkben az enzim hiánya a glikogén lebontását teszi lehetetlenné egyszerű cukrokká, és ennek következtében a glikogén fölhalmozódik a sejtekben. Ez tulajdonképpen a betegségnek a patofiziológiai alapja. Hogy lehet fölismerni egy ilyen végtagöv típusú izomgyengeséget? Nézzünk egy rövid kis videót. Hopp. Megpróbálom indítani akkor a bal oldalit. Egy fiatalember járását tetszenek látni. Ez normális vagy nem? Így első ránézésre. Ki az, aki azt mondja, hogy nem biztos, hogy van baja egyébként, tehát lehet, hogy becsapós. Ki az, aki azt mondja, hogy tulajdonképpen olyan nagyon nem látni rajta semmit? Köszönöm szépen, hogy vállalták. Egyetértek egyébként. Nézzük meg a másik videót. Ugyanakkor készült, ugyanarról. Itt azért szembetűnő, hogy milyen nehezen áll fel a székről, ugye? Tehát látszik, hogy ha beletettünk egy kis szintkülönbséget a mozgásba, akkor nagyon drámai mértékben nehezebbé vált a mozgás kivitelezése. Egyébként az éleszeműek azért itt is megfigyelhetik azt, hogy a járás során egy picit a csípőnek van egy ilyen billegő mozgása, hogyha még egyszer így ennek viszonylatában megnézik. Nem nagyon szembetűnő, de azért én rögtön látnám. Mit is láttunk itt a videón? Azt láttuk, hogy a gluteus medius és maximus izmok, amik itt a medencetájon találhatók, lehet látni az elhelyezkedésüket, azok gyengültek, és ennek következtében, amikor lép a fiatalember, akkor ugye az egyik lábán meg kell, hogy támaszkodjon, amikor a másik lábát elemeli. Ilyenkor ez a két izom stabilizálja a csípőt, és hogyha ezek meggyengültek, akkor ezt nem képesek kivitelezni, és picit lebillen a csípő a lépés során.
Mutatok egy sokkal súlyosabb példát. Tehát itt már sokkal szembetűnőbb, hogy meg kell támaszkodni, nem is tud gyorsan menni az úr, mert rá kell teljesen tenni a testsúlyt, lebillen a csípő, át kell lendíteni a másik lábát, tehát nem tud egy gördülékeny harmonikus járást kivitelezni. Ezt hívjuk Trendelenburg járásnak. Nagyon könnyű tesztelni egyébként az izomerőt, itt lehet oldalt látni, ez a Maximusnak a tesztje, ez pedig a Mediusnak, oldalt kell emelni a lábat és ellentartani a lenyomással szemben. Egy fiatal lány, nézzük meg az ő járását. Ez sem olyan drámai, elég soványka, de picit azért látni, hogy van ez a billegő, csípő, kacsázó jelleg, illetve még egy lumbális hiperlordózist is lehet látni, térdei kicsit hiperextendábilisek. Nézzük meg, ő hogy áll föl a székről. Hát azért támaszkodik ő is, és nem tud egy ilyen könnyed mozdulattal fölállni. És nehezítsünk még egy fokot, nézzük, hogy megy a lépcsőn. Hát alig tud fölmenni, mint egy vénasszony. Kapaszkodik, egyik térdén nyomja föl magát, másik lábát az előző mellé zárja, és lefele nem is tud egyenesen jönni, oldalt kell fordulni, mert csak így tartja meg őt a lába. Ez egy 20 éves lány. Tehát nagyon szembetűnő, hogyha kap egy nehezítést, akkor mennyivel jobban kijön az izomgyengeség. Nézzük meg az ő klinikumát. Teljesen normálisan született és fejlődött. Gyerekként egy picit suta volt, de ez nem volt olyan mértékű, hogy bárkiben gyanút ébresszen. 13 évesen azonban a síelés az egy kicsit nehézkessé vált számára. Korábban ő jól tudott síelni, aztán ez nehezebb lett. 17 évesen be kellett fejezni a versenytáncot, amit addig csinált, mert nem bírta. 23 évesen már a lépcsőn is nehezen tudott fölmenni, és 28 évesen diagnosztizáltak nála egy hipotireózist, amit egyébként kezelnek. A státuszában egy proximális, tehát egy testközeli és axiális izomgyengeség dominál, egy generalizált izomatrófiával kísérte. Látszott, hogy nagyon gracilisek az izmai. Laborjában TSH normális vagy kicsit alacsonyabb, ugye a hipotireózis kapcsán, és van egy mérsékelt CK emelkedése, enyhe májfunkciós emelkedése. Ugye a CK-ra egy fél pillanatra kitérnék, van, aki ezt extrém magasnak mondja, tehát szoktam olyannal találkozni, aki 800-at már extrém magas CK-nak mondja. Nálunk ez egy mérsékelt emelkedésnek felel meg, enyhe az a néhány százas, 2000-ig egy mérsékelt, és mondjuk az extrémet én a 80 000-re mondanám. EMG, elektromiográfia miopátiás eltéréseket mutatott, és volt egy izombiopsziája, ami vakuláris miopátiát jelzett. Ezeket csak azért mondom, mert ezek mind típusos eltérései ennek a betegségnek. Lehet látni a nagyon alacsony motoros egységpotenciálokat, és ezeket a vakuolákat itt az izomban. Visszatérve még a CK-ra egy pillanatra, ugye a CK az nem feltétlenül izombetegséget jelez, az izomkárosodásnak a biomarkere. Azt mutatja meg, hogy az izomsejt károsodott, ebből jut a CK, maga az enzim a véráramba. De bármiféle izomkárosodásnál ez megemelkedhet. Ha valaki beüti a lábát, egy nagyobb hematóma képződik, lehet, hogy egy kicsit megemelkedik a CK-ja az izomkontúzió miatt. Paintballozik, másnap biztos 2000-es CK-ja lesz, hogyha eltalálták egy párszor. De hogyha valakinek polineuropátiája van, annak is emelkedett lesz a CK-ja, hiszen a polineuropátia kapcsán van egy izomsejt károsodás is. De visszatérve az esetünkre, a jellegzetes klinikum kapcsán, itt egy kicsit szétcsúszott a dia, elnézést,
Meghatároztuk a Pompe-korra jellemző enzimaktivitást, az alfa-glükozidáz aktivitását, ami alacsony volt, és ezt követően már csak egy lépésre voltunk, hogy igazoljuk a betegséget a génvizsgálattal. Óriási szerencsénk van, mert rendelkezésre áll az egyszerű módszer, hogy egy enzimet néhány csepp szárított vérből meg tudnak nekünk határozni, és ez egy nagyon érzékeny biomarkere a betegségnek. Mindössze ezt kell kicseppentenünk, megnézik nekünk, és rögtön tudjuk, hogy a betegséggel állunk szemben, nagy valószínűséggel vagy nem. Mi is ez a betegség? Két fő formája van, attól függően, hogy az enzim az teljesen hiányzik, vagy részben jelen van. Ha teljesen hiányzik, akkor egy nagyon súlyos infantilis Pompe betegséget látunk, szülés után nagyon hamar, de mindenképp néhány hónapon belül egy generalizált hipotóniával, izomgyengeséggel, úgynevezett floppy baby szindrómával, hepatosplenomegáliával, kardiomegáliával, makroglossziával, és ezek a csecsemők 10 hónapos koruk előtt meghalnak, hogyha nem kapnak kezelést. A felnőttkori típusnál, vagy a későbbi indulási típusnál nem azt jelenti, hogy felnőtt korban indul, hanem azt jelenti, hogy később indul, mint a csecsemőkori, tehát akár 3-4 éves korban, de indulhat 40 éves kortáján is. Ott inkább egy végtagöv típusú izomgyengeséget látunk a rekeszizom érintettségével. A kardiomiopátia az nem jellemző ezekre a betegekre. Itt van egy részleges enzimaktivitás, emiatt a tünetek azok enyhébbek. De ugye a glikogén lebontása zavart, a glikogén halmozódik fel a sejtekben, kezdetben csak néhány lizoszómában, aztán egyre nő a lizoszómák mérete, rupturálnak, kikerül a citoszolba, vagy teljesen elfoglalja a sejtet, és olyan ultrastrukturális károsodást eredményez, ami működésképtelenné teszi, és elhal a sejt. A szövettanban már akkor látjuk a patológiai eltérést, amikor még semmilyen tünet nincsen. Amikor már mi tünetet látunk, akkor már biztos jelentősen érintett az izomszövet. Míg hogyha már egy olyan súlyos járási zavart látunk, mint amit mutattam az urnára billegő csípővel, ott már egy nagyon jelentős izomkárosodással állunk szemben. Nekem nagyon lenyűgöző volt, amikor először láttam ezt a két ábrát. Említettem, hogy a betegségnek van kezelése, a hiányzó enzimet rendszeresen tudjuk pótolni, 2 hetenként infúzióban, és ez tulajdonképpen normalizálja a szintet. Kezelés előtti izomszövet képe óriási glikogén tócsákkal, szétnyomott, destrukturált izomszövettel, és 4 hónappal a kezelést követően teljesen helyre jön az izomszövetnek a struktúrája, és eltűnnek a glikogén tócsák. Tehát borzasztó markáns javulás érhető el, és ez a klinikumban is megnyilvánul. Még egyszer a főtüneteket nézzük át, és akkor a gyerekkori, csecsemőkori típusra is kitérek. Ott mindig van kardiomiopátia. A halált általában ez okozza, vagy légzési elégtelenség. Nagyon súlyos hipotónia és izomgyengeség van, a CK az mindig magas. A későbbi típusnál ott nincsen kardiomiopátia, a végtagöv típusú izomgyengeség van, a CK az vagy normális, vagy mérsékelt fokban emelkedett. A normális CK az nem zárja ki az izombetegséget. Tehát nyugodtan lehet normális CK mellett is izombetegség, sőt, akár egy dermatomiozitizben is lehet normális a CK. A légzési elégtelenség viszont minden betegnél előfordul valamilyen formában, lehet, hogy csak a járás során kifullad, kapkodnia kell a levegőt, vagy az ortopnoe, amikor lefekszik, és a gravitációs helyzet megváltozása következtében alakul ki egy légszomj. Kérdezhetik, hogy fognak-e önök ilyen beteget látni. Én biztos vagyok benne, hogy alapos, vagy nagy annak a valószínűsége, hogy előfordulhat a praxisukban. Ezt arra alapozom, hogy egyrészt a jelenlegi ismert prevalencia értékekkel Magyarországon nagyjából 240-250 körüli beteggel kell számolni, ezeknek a 20%-a diagnosztizált, a 80 még nem.
Tehát nagyon sok beteg van diagnózis nélkül, ezekből a megyékből például, vagy most már vármegyéknek hívják, bocsánat, nem diagnosztizáltak még beteget. 2012-ben csináltak egy anonim újszülöttkori szűrést, ami azt jelenti, hogy a megszületett csecsemőknél megnézték a különböző enzimek aktivitását, benne ezt az alfa-glükozidáz aktivitást is, amiről a mi betegségünknél szó van, és 40 000 csecsemőt leszűrve 9 betegséggel érintett mintát találtak. Hát tessenek elosztani a 40-et 9-el, tehát sokkal nagyobb az előfordulása ebben a mintában, ezt Szeged környékén csinálták egyébként, aki onnan van, az ezek a betegek most kint vannak a területen, nincsenek diagnosztizálva. Tehát 40 000-ből, amiből elvileg egy beteget várnánk, itt találtak 9-et. Nyilván a prevalencia értékeket azt szerint tudjuk meghatározni, hogy hány eset diagnosztizált. Akit nem diagnosztizáltunk, azt nem tudjuk ebbe belevenni, és általában sokkal magasabb a betegek száma, mint amit a prevalencia érték jelez. Izombetegségről van szó, azonban nem mindig izomgyengeség tüneteit látjuk először, vagy nem az dominálja kezdetben a képet. Vagy az izomgyengeségnek egy másodlagos következménye, amivel találkozunk, és nem biztos, hogy gondolunk rá, hogy itt izomgyengeség lehet a háttérben. Ez egy általunk kezelt kohort, és itt a kékkel írt tüneteknél ott tulajdonképpen izomgyengeség volt a primer manifestáció, azonban lehet látni, hogy több betegnél, nem is kevésnél itt a 11-ből, más volt. Ennél a betegnél légzési elégtelenség. 30-as évei táján bekerült egy légzési elégtelenséggel a kórházba, nem kapott rendesen levegőt, intenzív osztályra került, intubálni is kellett, nagyon hamar extubálták, tehát kevesebb, mint egy napot volt gépen, de mindenképp egy jelentős epizód volt. Csináltak egy CT angiót, kizárták a pulmonális embóliát, és megnyugodtak, helyre jött a beteg, nem volt embóliája, mehet haza. Senki nem nézte, hogy egy 30-valahány éves betegnek miért volt légzési elégtelensége. És tetszenek látni, 33 évesen volt ez a tünete, 48 évesen kapott diagnózist. Tehát 15 évvel később. Másik betegnek reggeli fejfájások, nappali aluszékonyság, munkahelyén elaludt, mégpedig azért, mert olyan ventilációs zavara volt, hogy nem tudott aludni. Fájt a feje tőle. Vagy csak fáradékonyságot, csökkent terhelhetőséget panaszolt a beteg, de olyan is van, hogy a laborban látunk egy emelkedett májfunkciós értéket. Érdekes, hogy szoktam laborokat látni, amik területen készülnek, és valamiért az egy általános dolog, hogy a CK az nem szokott benne lenni, ami önmagában nem baj, csak hogyha lát az ember enyhe májfunkciós emelkedést, akkor az elviheti a fókuszt, és nagyon gyakran van az, hogy egy jelentősebb CK emelkedés van a háttérben, és maga a CK emelkedés húzza magával kicsit a májfunkciós értékeket. Olyan betegünk is van, akinek például egy enyhe mérsékelt GOT GPT emelkedés kapcsán, itt most egy ilyen 67-90 egység per litert képzeljenek el, egészen elmentek májbiopsziáig, hogy megtalálják a májfunkciós értékek emelkedésének az okát, és nem találták meg. Mindössze annyit kellett volna csinálni, hogy ilyenkor berakunk egy CK-t a laborba, és látjuk, hogy mondjuk 1000-es az értéke, és akkor rögtön tudjuk, hogy egy izombetegséget kell keresni, nem pedig egy májbetegséget. Hogyan is fognak ilyen beteget találni, vagy a gyanújuk hogy ébredhet föl? Úgy, hogy egy végtagöv és axiális típusú izomgyengeséget látnak, ahol a rekeszizom is érintett, tehát a beteg az járás során ilyen kacsázóan, billegve fog járni,
Ha székről áll föl, akkor megtámaszkodik, picit megtámaszkodik a lábai között, és fölnyomja magát, vagy az asztallapon. Ezekre legyenek figyelemmel, mert valószínűleg nem udvariatlan, hanem kell neki az a segítség, és amiatt fogja meg az asztallapot. A CK-ja az egy mérsékelt emelkedést mutat általában, néhány százas szokott lenni, enyhe májenzim emelkedés nagyon gyakran előfordul, kardiomiopátiája nincsen, és hogyha enyhébb típusú az izomgyengeség, akkor ezt így normálisan nem biztos, hogy észreveszik, tehát ilyenkor meg kell kérni a beteget, hogyha panaszkodik, hogy sétáljon néhány lépést, akár sietve, vagy egy pár lépést futva próbáljon megtenni, és akkor rögtön szembe tűnik, hogy terhelésre ezek az izmok nem működnek megfelelően. Ilyenkor én azt javaslom, hogy nem is muszáj belefolyni a diagnosztikába, ha a gyanú felébred, küldjék be egy centrumba. Az egyetemekhez kapcsolódóan Budapest, Debrecen, Pécs, Szeged, mindenképp vannak ilyen centrumok, de néhány megyei kórházban is. Mi is országos területet látunk el, nyugodtan egy beutalóval, izomgyengeség gyanúja vetődött fel, kérem szíves vizsgálatát köszönettel. És akkor minden, ami szükséges, azt ott meg tudják csinálni, nem kell önöknek bajlódni vele. Köszönöm szépen a figyelmet.